Our whole universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids. Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang. Hey! Üdvözletem! Itt a The Big Bang Theory 8. évadának 7. részének ajánlója, ahol végre ismét kockaságokkal szembesülhetünk. Kivételesen nem a fiúkkal, hanem a lányokkal kezdődik a történet. A Bernadette azt regéli, hogy fölkérték, hogy adjon egy riportot egy újságnak, ugyanis őt is az egyik legszebb tudós csajnak találták, és Amy ezt igencsak nehezményezi. Penny megemlíti, hogy hát ezzel nincs semmi probléma, mert a szépsége is szokott néha flörtölgetni, így több árut tud eladni. Hamarosan fel is tűnik az egyik orvos ügyfele, aki egy kicsit félreértelmezte a flörtölést, és egy csokor rózsával készül beállítani Pennyhez. Sheldon van olyan előzékeny, hogy beengedi a házba, majd mint egy mellékesen megjegyzi Leonardnak, hogy kivel is találkozott, aki rögvest föl is homályosítja a csokros orvost, hogy bizony Penny az ő mennyasszonya. Sheldon pedig előzékenyen a letört orvost beinvitálja magukhoz kis vigasztalásért. Eközben Bernadette és Amy kettesben iszogatnak. Bernadette elújságolja, hogy lemondták az interjúját. Amy kiböki, hogy hát ez részén miatta van, mert ő szólt a lapnak is, ebből pedig kialakul egy kis konfliktus, ami mint egy második szálként kíséri végig ezt a részt. Közben kiderül, hogy az orvos több Star Trek-es és másféle színésznek volt az orvosa, és ugye a fiúk úgy döntenek, hogy elmennek hozzá. Az orvos lakásán kiderül, hogy nem csak ismer ilyen színészeket, hanem mondhatni, hogy műgyűjtő is, rengeteg filmmel kapcsolatos tárgy van a tulajdonában, többek között videójátékok is. A fiúk játszadozással töltik el az időt, míg az orvos Sheldontól megtudakolja, hogy hogyan is jött össze Leonard Pennyvel, és ezen információ birtokában szépen csöndben távozik. Hát most másodjára Amy engedi be a lakóházba, szintén egy csokor rózsával, ám Penny egyértelművé teszi a számára, hogy ő bizony Leonard mellett tart ki. Közben a fiúk rájönnek arra is, hogy bezárták őket, de nem igazán ijednek meg ettől a problémától, különösképpen nem Sheldon. A lányok azért kifaggatják a doktor bácsit, és bizony kiderül, hogy mit is tett, és rögvest lakására mennek, ahol is legnagyobb megdöbbenésükre játékok izgalmába elmerülő fiúkat találnak, akik nem igazán akarnak hazamenni. Erről szól ez a rész dióhéjba.